De ha jól tudom, akkor tegnap kiránduló voltatok. Bár nem volt ilyen szép idő, mint most. Mi volt a kirándulás célja? Tudnál nekem valaki mondani? Azon túl, hogy ne menjetek órára és jól érezzétek. Hát, hogy megismerjük a természetet, az odakint élő állatokat, növényeket. Így van, hiszen egészen pontosan hol is mondhatod? Így van, az Ördögszeki központban. Hát sajnos esett az eső, reméljük, hogy ha legközelebb mentek, akkor még több dolgot meg tudtok nézni. De hogy ne szakadjunk el teljesen a természettől, a biológiától, a mai órán ehhez kapcsolódó szövegeket fogunk olvasni. És az első kérdésem is az, hogy gondoljátok át, mennyire szeretitek ti a biológiát? Vagy mennyire szerettétek eddig a biológiát? Ha 1-től 10-ig egy skálán lehetne pontozni, akkor mindenki gondoljon egy számra, hova állítaná be magát. Nyilván az 1-es az a legkevésbé szeretem, a 10-es pedig nagyon szeretem. Ha ezt kigondoltátok, akkor utána föl fogtok állni, az lesz a feladat, és a legnagyobb csendben, úgyhogy egymást kérdezgetitek, próbáljatok meg ott hátul fölállítani egy vonalat 1-től 10-ig, attól függően, hogy ki melyik számot választotta. Mondjuk legyen most egy olyan 10 másodperc, még eldöntöd, hogy hanyast is adnál magadnak a biológia szeretetednek. Ne beszéljétek meg! Mindenki csak magát! Jó, és akkor most kérem, hogy álljatok föl, és próbáljátok meg csendben kitalálni, hogy hová is kell állni.
sikerült a csoportokat megalakítani, akkor elmondom a következő feladatot. Biológiához kapcsolódó ismeretterjesztő szövegeket fogtok kapni. Mindegyik borítékban 4 szöveg van. Amikor kiveszitek, tetszőlegesen szétosztjátok egymás között a 4 szöveget, remélhetőleg senki nem fog összeveszni rajta. Nincsenek nagyon nehéz és nagyon könnyű szövegek, ti 3-an 4 közül választotok, milyen szerencsések vagytok, tehát válogathattok sokkal többet. Utána mindenki némán el fogja olvasni a szövegét. Jó, erre körülbelül kaptok 2 percet, olvassatok figyelmesen. Majd próbálj kulcsszókat kiemelni a szövegből, ami alapján fölismerhető, hogy melyik szöveget kaptad más csoporttagok számára is. Ezek után, ha a kulcsszók alapján valaki fölismerte, hogy az ő szövege is ez, akkor csoportokat fogtok alakítani, azaz összeülnek a szakértői csoportok. A következő feladatot, a következő lépést pedig utána megkapjátok. Egyelőre mi lesz a dolgotok? Kiválasztani a 4 szöveget és elolvasni. Parancsoljátok, hogy nem megkaptátok a borítékot, akkor megkapjátok a szövegeket. Tessék? Tessék. Dolgozhatsz a kis szövegedben, itt elhangzott a kérdés, hogy alá lehet-e kulcsszavakat húzni, természetesen dolgozhatsz a szövegben. Kezdjél most már hozzá az olvasáshoz.